Sziasztok! Köszöntelek benneteket egy általam kedvelt csatorna partjáról, mely nem más, mint a Fűzvölgyi csatorna. Nagyon szeretem, és előszeretettel horgászom az ilyen és ehhez hasonló víztípusokat. Igyekszem minél több élményt és tapasztalatot szerezni az ilyen vizekről, és ezeket átadni nektek. Nem ez az első horgászatom, csapattársaimmal már voltunk itt pár alkalommal, melyek közül azért volt eredményes horgászat is, amikor pedig nem fogtunk semmit, akkor tapasztalatot szereztünk. Bízom benne, hogy ez a horgászat tartogat egy-két akciót azért számomra, úgyhogy hát nézzük, mit fog nekem most adni a csatorna. Sikerült megfogjam első fűzvölgyi csatornás amúromat. Egy igen szép példány lett. Ezt nézzétek. Nagyon örülök neki, rég fogtam már amúrt. Csali. Kedvenc vadvízi csalim. Egy mézes, vajsavas pop-up Ronnie Reagan. Ezzel már nagyon sok szép amúrt fogtam korábban.
markerezés során 9,5, illetve 11 wrap között, egy wrap ugye egy bothoz jelent, mert jelen esetben 3,6 méter. Itt véltem felfedezni egy kisebb törést, kisebb medret. Ide fogom most bejuttatni etetésemet, ez a dobókanál segítségével. Az etetés tartalmaz tigrismagyarót, kukoricát, fekete tigrist, illetve ezt az új amúros bojlit, 16 és 20-as méretben. Úgy vélem, hogy ebben a sávban vonulnak el a halak, úgyhogy juttassuk is be az etetést, hiszen rohamosan sötétedik. Besétáltam körülbelül a csatorna feleig, innen kényelmesen meg fogom tudni dobni az etetni kívánt sávot. Idáig biztonságos a besétálás, hogyha még mennék durván egy 10 métert, ott kezdődik a törés, hát nem szeretnék elázni, úgyhogy innen el is végzem az etetést. Az a vödör ez itt szépen elúszkál, amíg én megoldom ezt a feladatot. Bejuttattam durván 5-6 kg amúrcsemegét, közeledik az éjszaka, most már úgy, hogy élesítsük be a botokat, és hagyjuk dolgozni az etetést. Meg is érkeztünk, itt kiakasztottam a klipszet, most visszaszedem a zsinort, és hát dobjuk be a felcsajozott horgunkat. Mindkét bot élesítve, mire ezeket bejuttattam, közben ránk esteledett, meg a front is ideért, esik éppen az eső, úgyhogy hát bizakodva várom az éjszakát, bízunk benne, hogy ez ad valami szép termetes halat. Az éjszaka sajnos eseménytelenül telt, habár nagy reményeket fűztem ez a betörő hidegfronthoz, amiből igazából annyi valósult meg, hogy az eső kitartott reggelig. Na de volt azért egy pozitívum, Norbi kilátogatott hozzánk, és egy remek vacsorát rittyentett. Köszönöm szépen! Most meg is ragadom az alkalmat, hogy egy kicsit beszélgessek vele. Megkérdezem, hogy milyen volt eddig a szezon neked, hisz te is sokat horgászol itt. Igen, én is próbálok kijönni ide horgászni, amikor az időm engedi, de javarészt hétvégén tudok csak ide kijárni, akkor viszont elég eredménytelenek a horgászatok, mert nagyon sokan vannak a vízparton, és eléggé megy a dajdaj, ami megnehezíti a horgászatot halfogás szempontjából. Azt figyeltem meg, hogy a zajok, a fények és a hangos ricsaj szinte lehetetlenné teszi a halfogást, ezért ha van rá lehetőségem és módom, akkor hétköznap jövök ki a vízpartra, mert akkor eredményes tudtam már lenni, és sikerült pár szép darab amúrt szágba terelnem. Mesélj egy kicsit ezekről, miket fogtál, mivel voltál eredményes? Abszolút nem vittem túlzásba,
tigrismagyarót használtam csak is kizárólag, azt két fajtát, ugye a natur barna szemű tigrist, illetve a fekete tigrismagyarót. Az eddigi tapasztalataim azt mutatták, hogy a fekete tigrismagyaróval jóval nagyobb példányokat tudtam szágba terelni. Én ezt annak tudom betudni, hogy a fekete színe miatt jóval édesebb, és gyanútlanabban veszik föl a nagytestű amúrok. Igen, ebben van valami, ezt már mások is mondták, hogy a fekete tigrismagyaróval eredményesebbek voltak. Milyen előként kínáltad ezt fel? Simán egy szem volt, vagy duplán esetleg? Ez is egy végtelen egyszerű, egy sima fluokarbon előkét, egy vékony fonott zsinórral kötöm meg a hajszálat, és egy merev fluokarbon zsinór képzi a előke többi részét. 2 szem tigrismagyarót szoktam általában használni, de azt is ki szoktam parafázni. Tényleg a legegyszerűbb szerelék, a leghatásosabb az amúr horgászatban. Legalábbis nekem ezek voltak a tapasztalataim, veled ellentétben, mert te azért szeretsz variálni. Mesélnél egy kicsit te is a szerelékedről, és hogy milyen csalit alkalmazol? Igen, hát én ugye veled ellentétben én úgy jöttem erre a csatornára horgászni, hogy amit eddig a másik csatornákon használtam, azt hoztam ide is, és már rögtön az első alkalommal Ronnie Riggen egy kis pop-uppal sikerült fogjak egy 15 fölötti amúrt. Legutóbbi alkalommal, amikor itt jártam, szintén ugyanerre a csalizási módszerre fogtam egy pontyot, illetve egy amúrt. Nekem valahogy ez a tigrismagyaros dolog eddig nem vált be, de tehát ez így tök jó szerintem, hogy ennyiféle módszerrel próbáljuk, és igen, így meg tudjuk osztani a tapasztalatokat. Pontosan. Ez a két véglet is nagyon működik, mert te vagy az egyik véglet, én meg a másik. Igen. Te szeretsz kombinálni, én szeretem az egyszerű, letisztult dolgokat. Akárhonnan is közelítjük meg a dolgokat, nagyon rapszódikus tud lenni ez a víz. Ezt megmutatta az előző éjszaka is, mert szinte egy árva mozdításunk sem volt, és mint egy hal sem élne ebbe a vízbe, de viszont tud nagyon adakozó is lenni. Van, amikor egy éjszaka alatt több nagytestű amúrt is szágba tudunk terelni. Nekem sajnos ennyi időm volt horgászni, mennem kell, te viszont még tudsz maradni egy éjszakát, és remélem ad valamit neked a víz. Hát köszi, bízom benne én is, hogy ez a frontos idő tartogat még valamit a számomra. Viszont megfogadom a tanácsodat, az egyik boton ki fogom próbálni ezt a tigrismagyarót. Hát ilyen még nem volt, hogy nappal legyen kapásom, de semmiből elhúzta a balost a Ronnie Riggel. Nem tudom, hogy mi lesz. Nagyon oldalaz le ide balra a nádashoz. Na, jól láttam amúgy. Aha, így van. Szája szélebe ott van a kis pop-up. Elég finoman. Remélem megbírom fogni, mert nagyon a szája szélébe van a horog. Bízom a jó akadásban azért. De szerintem így van, megvan. Ez az, megvan. Sikerült fogjak most itt a délelőtti órákban egy ilyen átlagos méretű svirgoncamúrt. Abszolút nem jellemző, hogy nappal van fogás, de hát nagyon tudok neki örülni, és úgy néz ki, ez a front megmozgatta azért őket is.
kedvenc csalimra, a Valsav mézes pop-upra jött, kisebbikre, Ronnie Reagan felkínálva. Nagyon sok szép halat adott már nekem ez a csali. Egy gyors fertőtlenítés, és mehet is vissza a csatornába, hadd nőjön még tovább. Egy picit átütötte a harag. Így. Amit erről a vízről nagy vonalakban érdemes tudni, az az, hogy Szalkszentmárton alatt, a déli részen lép ki a Kiskunsági főcsatornából, majd 48 kilométeren át Kalocsánál folyik be a Vajasba, vagyis a Csorna-Fogtői csatornába. Durván 30-40 méter széles átlagban, vízmélysége 1,5 méter, illetve található ettől mélyebb víz is. Ezek ideális vermelőhelyek a halak számára téli időszakban. Halak tekintetében szinte az összes édesvízi halfajunk megtalálható benne, ebből kiemelném kapitális méretű amúrokat, ezért vagyunk mi is itt, illetve pontyok, harcsa, süllő is szép számban található benne. A vízrendszernek e szakasza nem számít kimondottan akadósnak, kimondottan nehéz terepnek, azért van hínár, illetve töklevél, hát meg aztán ugye bele is akadhatunk akár életünk amúrjába is, úgyhogy felszerelésünk erősségét érdemes ehhez azért alakítani. Ezen a vizen dobva horgászunk, úgyhogy felszerelésem egy 360-as, 3 librás botból áll, orsómat pedig 55-ös Strong Leader zsinórral töltöttem fel telibe. Meg tudnám dobni ezt a távot rövidebb botokkal is, viszont én sokkal jobban szeretem a hosszabb botot, azért, hogy itt a nádfal elől, ahova ugye az amúrok általában menekülni szoktak, jobban elbírom kormányozni, jobban bírom irányítani. A jobbos botom tegnap este óta bent van, úgyhogy épp ideje frissíteni, és így szeretném megragadni az alkalmat, hogy bemutassam végszerelékemet. Ez tökéletes pillanat hozzá. Hát az érintetlen maradt. Mint említettem, főzsinorom 55-ös Strong Leader, egy sima ólom clipsbe raktam így csúszóra a 120 g-os grippaolmot, majd jön egy quick change, aztán ezt követi egy 25 centis Ronnie Rig, melyet krimpeltem, és itt látható az 55-ös Boom zsinór, egy kis ólompaszta, ide a krimpre rágyúrva, majd a 4-es méretű White GPX horog. Ennek szárán van egy kis mikroforgó, és ebbe baitfloss segítségével így erősítem fel a megfelelő pop-upot. Most essen néhány szó a csalizásról. Alapvetően az Embo Trick pop-up, mézes valsavas pop-upot szeretem használni, ebből is a kisebb méretet. Próbálkoztam már kukoricával, tigrismagyoróval, ugye ezzel a pop-uppal kikönnyítve, illetve a Norbi által javasolt dupla fekete tigrismagyoróval, de valahogy nekem ez vált be, úgyhogy ismét ezt fogom feltenni, ez szükségem van egy darab baitflossra. Így, ne? Ezt. Na, gyere ide. A baitflost átfűzöm ezen a kis forgon, duplán veszem. Majd felfűzöm rá a pop-upot. Ezt kicsit bele szoktam húzni a mikroforgóba. Egy picit rövidebbre vágom.
majd egy öngyújtó segítségével ezt elégetem. Most kicsit fúj a szél, úgyhogy picit árnyékolnom kell. Így né. Úgyhogy ezt így fogom bejuttatni. Nekem ez vált be eddig a legjobban. Közeledik az este, úgyhogy időszerű lesz pótolni etetésem. Ez egy tökéletes alkalom arra, hogy lépésről lépésre bemutassam, miből is áll az etetés. Tartalmaz 16, illetve 20 mm-es Max Motion amúros boilit. Ez egy ilyen zöld fűszeres, kenderlisztes, egy ilyen zöld színű boili. Nagyon jellegzetes pikáns illata van, én nagyon kedvelem. Magmixek közül tigris mogyoró mix, natúrt használom még. Ebben van fekete, illetve normál tigris mogyoró, sőt kukorica. Ezt még kiegészítem némi csilisfahéjas tigris mogyoróval. Ezt egyenlő arányba összekeverem egy vödörbe, és ezt fogom marker úszó körébe juttatni. Az este első hala, ez a szép kis nyúrkaponty, ezt nézzétek. Csali, szokásos, mézes, vajsavas pop-up, Ronnie Reagan. Remélem jön még egy-kettő ilyen hasonló, milyen vad nyúrkaponty. Hoppá! Na, valaki kiugrasztott az ágyból. Nagyon oldal az ide le. Ő már elkészült az erejével. Azaz. Reggeli ébresztőm, ez a kis sötét tónusú pontyocska. Nem az a méret, amire igazából vágytam, de neki is nagyon tudok örülni. Minden kapásnak nagy értéke van számomra innen.
erre a horgászatra most ennyi időt tudtam szánni, ami biztos, hogy a Fűzvölgyi csatorna egy különleges hely, és mint az elején említettem, mindig tartogat valamit számunkra, akár egy értékes fogást, vagy csak új tapasztalatokat, amit ha megfelelően raktározunk el, a jövőben ezt fel is tudjuk ugye használni, mely által eredményesebbek tudunk lenni. Bízom benne, hogy sikerült olyan infókat és praktikákat bemutassak most nektek, melyet ti is tudtok kamatoztatni horgászataitok során, akár itt, akár más hasonló vízterületeken. Legyen most ez a végszó, köszönöm, hogy velem voltatok, remélem tetszett, sziasztok!